Basszus, nem bírom abba hagyni ezt a játékot, megmondom őszintén. Most vagyunk ott, hogy így lefekszünk, pihenünk egyet. Érdekes, ugye tök más időzónába kerülünk. Már olyan szeptember van. Az előbb még izé volt, nyár volt. Nem, á, mi van? Azt hittem, hogy hó esik. Éjszaka van. Gyerekek, az le vagyok dőlve egy a ruhába. Ez a pufi, az jó kövér, ez mit teszik? Mi a fene ez? Miért visít itt az pufi? Mi tört? Be vagyunk rúgva. Engedd ki az állatokat az Istenában. Mibe az, nem is látok. Kigyulladt a izé! Kigyulladt az estáló! Hiszen nem is nincsenek is állatok az istállóban, hogy vannak. Gyertek ki gyorsan, mert fölgyulladtunk! Mit kell, hol vannak itt állatok? Nincs is állat. Szó, kiengedtük a semmit. Vér van itt, júj! Valami, mit kell? Hol kell kiengedni? Pufi, segíts! Mi ez a izé? Aj, ki van gyulladva a tik? Hozd el a tikokat! Fussatok tikok, ki vagytok gyulladva! Oldd el a tüzet, hogyan? Bazzer, rohangálnak a tikok. Ja, vízzel, mi? Lehet, hogy vízzel. Hozd el a tüzet. Így áll a kurva, hát nem inni kéne, hanem... Használd, és... Most rá kiállunk írni, megőrülök. Nem. Jós. Egy jó idővízió lenne. Oké, okay. Igen. Hogy kell? Úgy, jó. Oké. Okay. Unakut. Elopták a kutit. Te, a tikok elaludtak. Jó, ezek bírják. Ha, azbest tyúkok. Azbest baszta meg. Kurva világot baszta meg. Majd mondtam, hogy ne gyere erre, ne menjen erre. Vagy nem tudom, hogy volt az a videó. Nem emlékeztek rá? Üssétek be, nagyon jó. Ég a gyertya, ég. Ne aludj, ég. Nagymama a helyén marad. Jó, basszus, milyen bébek ezek ilyen. Ezek ilyen ős bébek, még nem is nevezték őket mémnek. Nagyon jó volt. Na, elholtok el mindent. Lehet, hogy bár régen elholtos, de a tüzet van még. Aztán oda hova megy? Hogyan megyek fel, hallod? Mit vagyok én? Pauk ember? Ez jó volt. De az tényleg fölocsantott a gyerek. Kajak ez a szás a gyerek. Na, töltsd már meg azt a videt, töltsd meg. Tikaz meg ott rohan még mindig. Kicsit megzavarodtak. Oda fölöttyentek el. Ej, mi van itt a szemét kupac? Nem tudok átpedni rajt. Elolt, jó van. Vége eloldva, köszönöm neked Istenem ezt az esőt. Hát az előbb még azt akartad, vágjon bele a... Ami történt. Ezek a vágások elég érdekesek. De mondjuk így... Jó lenne betömni ezeket a lyukokat. Van kalapács, most meg... Még deszkák. Pont kellenének, gondolom. Honnan vegyek? Jó is meg a sérült épületet. Kölene deszka, testvérem. Én nézzük ezzel az évvel, hogy hon vannak a deszkák. Ott van egy csomó deszka, nem szórakozzá. Még a biciklémet is el kellene adnom, hogy legyen pénzem Eternitre a tetőre. És talán egy kis zsákmagnoló. Na várjál. Jó. Én gondolom ennyit bír el. Le vagyunk egy kicsit izé. Kerhelve. És akkor, aha, azt kell megjavítani. Hát ezt mondjuk rájöttem volna magamtól is, nem kell mondani. Tején és a ló valahova elszaladt, biztos már a medvék vagy a farkasok elkapták őket. Hát akkor töködnek engedted ki, inkább akkor megsütöttük volna ott őket, nem? Öcsém, hát ez nem volt értelme. Tetőre meg nem tudom, hogy megyek föl. Hoppá, rendesen megjettem, mi volt ez? Csapjuk össze a bázist. Tiszta idő vagyunk. Rust. Emlékszem, amikor az édesapám építette ezt a pajtát. Szuper. Körlene még deszka. Néhány diszkára még szükségünk. Már észrevettem, testvérem. Ez így minden narál magába. De jó, oké, jobb, mint hogyha nem, mert... Ez a My Summer Car-nak a...
Az ellentéte, ott az van, hogy azt se tudod, hogy merre van előre, itt meg. Apu gyakran mesélt arról, hogyan játszadoztak anyával a szénában, abban a pajtában. Hát, jó sztorikat mesélt neked akkor. Rendes. Hogyan készültél, mi? Ja. Igen, még? Igen, azt föl, hogy jussok oda föl, hogy... Baze, nem tudok tájékozódni. Föl kellene mennem oda? Vaj, nézzük egy. Jól van, nyugi van, gyerek! Te meg tiszta sára vagy, hogy nézel ki? Éhezik. Miután a háború elvitte, ha itt föl lehet menni szerintem. Mász fel. A szüleimet azóta egyedül foglalkozok a gazdasággal. Nem lehet lejönni. Hűha, most ez itt. És tényleg mi vagyok én, Paukebber? Ú, bazd, erőlt a létra! Nem hiszed el! Ez volt is annyi. Várj, ezt lehet vinni? Vedd fel a létrát. Na jó. Basszus! Erül a létre. Ez tök jó. Komolyan mondom, epic ez a... Jól meg vagy csinálva a játék. Ja, hogy ide már Eternit kell. Honnan az anyámból vegyek Eternitet? Várjál. Még van olyan része, amelyik le van égve, de nincsen. Most én vagyok a B. Én vagyok a hülye, vagy... Itt is futottak a tikok. De itt a... Jaj, itt emlékhetetlen. Honnan vagyok Eternitet, gyerekek? Vagy mi az? Ott van-e? Várj, ezt le kéne raknom. Nyisd ki, ezt visszarakom, mert ez már nem kell. És akkor vigyünk, ott van az Eternita. Ez pala! Nálunk jobb helyenken úgy mondják. Visszük fel az Eternitát, a lajtorgyára. Te ilyenkor mit gondolsz, gyerek? Ez a létre, ez elég csálénál. Ez durva, így is föl lehet mászni. Jaj! Fogd meg! Pufi! Vagy mi a neved? Megvan a pala, ott is. Szerintem meg is vagyunk. Oké, elég volt a munkából, már a pufi keres már elő egy üveget. Oké, pufi, fejbe váglak el, nem lesz rád gondom. Mi volt ez? 56-ban! Hol vagyok, ez az én formom? Te gyerekek, egy kicsit. Kicsit be vagyunk zuhanva. Isten, már megint nem tudja, hol van ez a gyerek. Ez különben a csávó, ez így... Ez az én formom? Az én formom. Ez totálban van állva mindig. És mit kell csinálni? Ki ennek a tikok-e? Egyébként ez tök nem tetszik ez az effekt. Izére emlékeztet az egész játéknak a dizájnja a The Forest-re. Mit kell csinálni valami? Térkép, épít, piac. Mi? És te elengedték a kezünket? Vagy mi van? Segítség. Mi? Elengedték a kezünket? Vagy bármit csinálhatunk? Vagy mi történik? Ez mit lehet ezzel csinálni? Na várj, itt összeszed... Ó, egy levelet kaptunk. Júj! Ön egészen szégyentelen, most már temetőben is így szól. Hogyan hagyhat valaki üveget és szemetet a saját szülei sírján? Ez a disznó a te oldalanton kultúráltabb. Ó, basszus.
Takarítsd ki a szüleid sírját. Jé. Aha! Itt vannak a taskok, hogy mit kell csinálni. Le kell győzni az alkoholizmust. Mindig igen, lehet inni, csak nem ne sokat. Meg takaríts ki a szüleink sírját. Mutasd a térképen. Azt a betya. Nem mondod, ez egy ekkora, ez mi? T.S. Fűrésztelep. Tivadar farmja. Itt vagyunk mi. Templom. Mondom, a templomhoz kell menni. Meg lehet mutatni, jelölni. Van gyors utazás, de ugye még nincs. De ez viszont... Kazimér csapdái. Ez viszont... Állítsd be saját pontodat. Aha. Állítsd be saját pontodat. Mutasd meg a területeket is. Lehet bazza földeket venni. Ez hallod, ez mi farming szimulátor? Jó, akkor az a lényeg, hogy kimegyünk, és akkor jobbra kell mennünk. És akkor ki kell takarítanunk a sírt. Azt a betyár, de figyelnünk kell kajaszintre, meg ilyesmi. Hol a biciklém? Hol a biciklém? Ez tök jó, hogy így lehet nézni a dolgokat. És akkor rendbe kell itt lehet venni földeket. Hát nem hiszed, hogy tényleg lehet farmingolni. Én azt hittem, hogy ez csak egy ilyen gag ez az egész játék, egy ilyen full trollkodás. De hol a bicikli, testvérem? Bicikli, tedd elő, pufi! Basszus, hát ez nagyon komoly akkor itt meg... ez nem volt érdemes felszántani. Hello, Tick! Tedd a ládába. Gondolom az inventory. Na tyúk! Ennyi, szevasz! Nem bántalak, a biciklimet keresem. Tényleg most én gyalog menjek, vagy mi van? Hol a bringa? Akkor itt tényleg lehet gazdálkodni meg minden. Bazen, ezt nekem találták ki. Ez my summer car, ez my farming ranch, vagy mit tudom én mi. Azt jól megmondtam. Na. Nincs meg a biciklim. Nem megyek gyalog, az hódzier. Ezt nem haragudjál meg, de... Ez csak volt egy biciklim. Ellopták a biciklivel? Vagy mi a szar van? Fő van nőve itt a pushpang. Checkmat! És ezeket viszont el lehet takarítani, ugye? Valamiket. Úgy gyerekek, itt le van minden, nagyon izé van, retelád van itt. Itt ezt is talajállapota, meg minden. Itt egy traktorkabin. Hát nem hiszed el, mi van itt. Ja, rendet kéne rakni, de nincs meg a bringám. Mindenhol ilyen deszkák vannak. Nem már megint inni akarsz. Ne így el, haver. Hanem a biciklit add elő. Mazze. Jó, akkor megyünk gyalog, de ez mekkora egy tré. És tényleg gyalog kell mennem. És a jével, ugye? Oh. Szerintem, hogy ugye csak a közelben lévő dolgokat mutatja, úgyhogy gyorsan körbefutok, mert nem lehet volna az bringa. Ez is tök jó, van pincénk. Traktorkerék. Meg ilyen kacatok mindenhol. Traktorra nem lehet valamit csinálni? Mi ez? Most az orancs még csak meg sem moccan, de majd én foglalkozok vele egyszer. És meg is kaptam a taskot. Javítsd meg a traktort. Szerezd be a pótalkat, a részeket és a szelszávokat. Figyelj, ezt csináljuk meg. Jó? Ezt csináljuk meg. Csak nincs meg a bringám, úgyhogy akkor gyalog megyünk. Hát a franc essen bele ebbe az egészbe. És mivel eladtam a biciklit? Nincs inventoriba? Ez mi a szor? Egy a levél. Hulladék, ja. Jó, megyünk takarítani. Fiát, vágok én itt a telekeknek, nem?
Igen, ezt akkor lehet földeket venni, de akkor lehet traktorolni is. Traktorolni. Úgy gyerekek, itt akkor ez nagyon elveszek én ezzel szerintem. Azt hittem, hogy ez csak tényleg egy ilyen, szinte ilyen trókodás, egy ilyen geg az egész ez a játék. Nem csak a, nem az, hogy rendesen ezt játszható. A csomó ilyen indie játék van, amiben igazából annyi időt fektetnek, hogy lesz belőle egy ilyen walking szimulátor. Meg így elhülyéskedhetsz. Megnézem, mi van itt gyerekek, nincs valami. Itt is van gazda szeme? Van, aha. Azt a betya gránk. Nem mondod, hogy kézigránát. Hallod? Kézigránátok. Szovjet gránát, meg német gránát. Meg befőttes üveg, meg olaj. Meg káposzta magok. Már nagyon jó. Ez a gazda szemét, ezt use-olni kell, használni kell, vagy befőve. Spamelni kell. Szívesen meginnék egy kis vodkát, vagy legalább egy sört. Jó, bemegyünk a kocsmába, hogyha arra megyünk, nyugodjál meg testvérrel. De miért írogatja ezt a dolgot? Térkép épít, jó, ezeket majd meg... Piac az mi? Aha, TS, a TS-be követni majd. Azt megy. Itt is egy tank, ott is egy tank. Ezek itt lesznek? Nem lehet őket eltűnteni? Ott is egy tank a távolba. Egy kicsit a... Kicsit a töltögetéssel vannak problémánk. Húha! Húha! Azt az úristen, meg kéne nézni ilyen házaknál, hogy mi van. Úgy látom, lehet lutolgatni. Meg ezt a gazda szemét spamelni kell. Hát, ha vannak dolgok. Mondjuk 5-6-ig azért ezeket a tank... ez meg egy izé! Nem mondod, hogy itt változatos a... Ez egy leopárd, ugye? Ez egy leopárd. Nem, milyen leopárd? Milyen franc volt ez a tank? Basszus, nem leopárd. Nem tigris, hanem az is egy állat volt. Nézem azt a gazda szemét. Aha, ott van valami, ott van valami. Hűha, gyűjtsd össze, lomokat gyűjtök. Nem fogom ebbírni, mi? Az lesz. Cukor. Gyerekek, szarral utolok mindent. És fölvettem mindent, aha. És meg túl sok van nálam. Jaj. Lehet, hogy ki kéne rakni valamit. Ezt a hulladékot kirakom ide. És akkor azért majd visszajövünk. De gondolom a hulladék is jó, mert abból lehet valamit csinálni, eszkabálni. Ilyen scrap. Na, várjál, bevegyek a kocsmába, iszok egy sört. Hát te itt mindent is lehet venni. Lehet beszélgetni a kutyával. Kóbászt is lehet venni. Gondolom állatot is lehet venni. Azt a betyár, hát itt nagyon komoly van. Nagy a sár, mi testvérem? Mi az? Adjál neki! Várja, stamina van. Nem, egy kicsit ez hirtelen jött. Így verekedni kell. Nem, elvette a pénzövet. Hát beszarok neki. Öcsém, hát ez rám várt olyat. Elvette a pénzövet. Leverem. Nem lehet. Hát ez marha jó. Aztán akkor ijak vodkát. Nincs nálami piám. De van, várjál. Vízzel töltött üveg. Mondjuk az nem olyan erős. Ó, Sanyi. Hát ez rám vert olyat, hogy tököm leszakadt. Ott egy tattor, figyelj. Jó, megyünk a Tescot megcsinálni. Bazzus, mi történt itt? Mi történt? Hifolyik egy gyöngyösön. Hú, de izgi ez a játék, nagyon bírom. Hol kell itt bemenni, basszus? Hát a rossz sem levette meg. Itt is működik a izé, gazda szeme. Hogy kell bemenni ebbe a helyre? Úgy ortos utazási pont.
Hallottam meg, és ő hosszú ideig nem indított. Jó, nyugodjál meg, hát most mit? És ott az... Figyelj, meg lehet halni ebben a játékban. Az meg akkor nagy buli lesz. Nem lehet lopni innen valamit? Kis misebort meginnám, vagy valami csoda. Basszus, meg fogunk idejönni murdálni, nem? De a templom ez nem annyira erős. Hű, pap. Hello, pap. Segítetek, beszélgessünk, gyújtunk. Mi az, hogy gyújtunk? Légy készen a harcra, versenyzünk, adomány, ad nekem. Vegyél részt a visért. Nem érdekel semmi sem most, engem. Engem vodka kéne, vagy pedig a mutár sírját letakarítani. Ez az, nem? Nyilván. Jó, hát akkor... De... Ez az? Hát ez jó, ilyen össze van csezve. Viszont nincsen ott semmi interaction. Na, mintha az ördög ülne a gyomromban, a folytkát követelne. Jó, ezt megcsináltuk, ezt a teszket. Fú, nem is tudtam, hogy izé a dörög volt a apánk. És mit csinálják, vegyek részt a viselőn? Hát az izét kéne szereznem. Piát kéne szereznem. De nincs pénzem! Hát kiverték belőlem, mint a szart. El kéne adnom dolgot, nem igaz? Kézigránátot biztos megveszik, hallod? Hát csak nem kell kézigránát ebben a rohadt játékban. Azt gondolom csak ilyen loot, hogy el tudom adni. Hát nehogy már itt dobálnom kelljen a kézigránátot. Várjál, map. Az mi az? Ott egy épület. Figyelj, eladok dolgokat, azt bevegyek a kocsmába, iszok egyet meg. Kéne ennem, kéne innom. Ez a pia üveg, ez nem tudom mi. Aha, itt van. Akkor van ilyen alkoholizmusom. Van külön szomjúság, meg van külön alkoholizmus. Bazz, egy hamutartó, tehát Isten vagy, hogy ezt így felhívtad a figyelmet erre a játékra. Nem akarok utána nézni a dolgokra. Na. Itt ez a hülye, aki megtávadott. Na várjál. Vegyél dolgokat. A kocsmával szemben volt a szerszámos ez. Kereskedjünk, figyelj. Kézigránát érdekel-e? Nincs szükségem kézigránátra. Rohadj meg. Vödör. Vödört az érdekelte. Jó, tudok venni alkoholt. Mag, zabmagvak. Nem adok el só, azt nem adok. Ja, várjál, világít, amit el tudok adni, nem világít, lószor. Olaj. A tankot is mozgásba hozza. Menj a francba. Csak az a baj, hogy nem nagyon fog ez megvenni tőlem semmit se, szerintem. Lehet javítani. Ja, és tudok lopni is. Oké, okay. Jó, menjünk, ígyunk egy sört a fruzsinálnál, vagy milyen neve. Hello, cicar! Beszélgessünk, ezt majd kéne csinálni, ezt a beszélgetést, biztos azért lehet különböző dolgokra rájönni. Azt a betya, mi van itten? Csokoládé, meg minden lótúró. Adj egy sört! Vagy inkább mennyibe kerül a sör? 56-ba egy sör? Fú, te! Akkor várjál, vegyél tőlem valamit. Kézigránát téged se érdekel? Hú, kézigránát 600-ért megvette, jó van. Tele vagyok 1200-at, csak az utonálló lever akkor ellopja a pénzem, nem? Mi ez? Van csapda? Jó, de jó! Egy csomó mindent lehet itt mókolni. Adjál egy izét. Adjál sört. Megveszem ezt az 5 sört akkor most már. Ezt iszok egyet. Ja, itt van, hogy mennyi óráig bírja szerintem. A sör az elvileg. Akkor dob fel, ugye? Aha, jaj, de jó! Eltűnt teljesen az alkoholizmusom.
Ugye egyet ittunk meg. Oké, ez így jó, ez már jó. Ez a buzi, ez... Fú, de felidegesített. Körülnézek egy kicsit, jó? Biztos munkákat is lehet vállalni. De várjál, milyen teszkem van, vagy taszkom. Aha, győzd le az alkoholizmust, modern farm. Apu mindig is álmodozó volt, azonban az élet ritkán adott neki időt, hogy legalább egy álmát megvalósítsa. Aztán jött a háború, majd vége. Leggyakrabban az elektrosságról beszélt, és arról, hogy mennyire megkönnyíteni az életet a farmon. Azt hiszem, képes leszek megvalósítani ezt az apai álmot. A polgármester szántan dolgozott, és bevezette az áramot. Zeleszíba. Csak meg kell vásárolni az engedélyt, és fel kell szerelni a farmra, amire szükség van. A konyhával kezdem. Kinyit. Szerezd a szükséges anyagokat. És ez izzó hulladék. Hát ez nagyon adja. István, minden birtokolnia kellene, amire szükség van. Hulladékot azt tudok én, de akkor a Pista, ez a Pista, ugye? Szerintem ő István. Nem, ő János. Akkor várjál, akkor ki lesz az István? István, kéne egy izzó. Ebből kéne lenni egy izzónak nála. Legalábbis azt írja. Hőmérő, bazze, annyi minden van ebben a játékban, hogy nem gondoltam volna, testvéreim. Esküvő is lágerek. Mi a fasz? Mi történik itt? Itt az izzó-e. Mennyibe kerülsz? Nem mondja el nekem, hülye vagy! De miért nem? Segíthetek? Néhány hasznos lenézően néznek a hulladékra, ami itt-ott hever, még a te farmadon is, sértés nélkül. Nézik, és azt gondolják, egyszerű szemét. Én ott csavarokat, anyákat, szögeket, rudakat, lemezeket, zsalérokat, deszkákat, karokat, rúdókat, léceket látok. Uram, miért baj, ha használtak, és néha ki kell egyenesíteni, vagy ki kell verni? Hát ha ki kell verni, akkor ki kell verni, testvérem. Csak ne egymásnak. Ezek építőanyag egész szinte ingyen. Ha találsz valami vadszemét, lerakót, és összeszeded a hulladékot, szívesen megveszem tőled. Az ikerpára fűrészteletről állítólag szintén vásárol. De én nem bíznék bennük. Furcsa ötleteik vannak. Általában furcsák. Ez egy küldetés volt? Jó. És akkor lehet, hogy akkor... Vedd meg magadnak a kutyát. Bazd, meg lehet venni a kutyát. Ne már! Hát megőrülök! Mit lehet ebben a játékban? Mindent is. Na viszont, van egy új taskom. Várj, ezt bezárom. Roncs másik zsadik élete. Ez mi? Annyi, hogy... Ezt nem tudom, mit kell csinálni. Mert igazából ez ennyit ír. Kinyit. Üzd össze a hulladékot. Ja, hogy hulladékot kell neki hoznom. Á, 15 darab volt. Jó. Figyeljetek, hazamegyek. És gyűjtünk hulladékot. De viszont... Volt ott fönn még egy ház. Meg akarom nézni ezeknél... És biztos, hogy fel lehet venni minden a küldetést ezek szerint. Jó, menjünk. Mú, hát ez nagyon adja. Ez már nem gyümölcsös lehet itt. Bazzeg, elmegyek a templom mellett, azt izél. Imádkozik a csávó, nagyon interaktív. Ez a csávó, aki ezt csinálta, vagy emberek, úgy látom, hogy ezek fektettek időt itt a dolgokba. Itt van egy romos ház, ezt meg akarom nézni. És folyamatosan nyomkodni kell ezt a gazda szemét, mert ez valamire rá kell raknom majd másik gombra, mert nagyon szar helyen van nekem. Na nézzük itt, hogy nincs-e valami csoda. Ott van a lára benn! Ott van a láda bendet, ezt meg, hogy... Ja, nem, az ember van, itt van. Magok, minden is. Fú, gyerekek, ezeket hova kéne vinni, mi? Nem tudom, mennyire vagyok túlterhelve? Hát kicsit lelassultam, de nem annyira. Azt lehet, hogy ezek meg respawnolnak, ezek a cuccok, nem? Jó, hát igazából egy láda volt itt. Hazamegyünk, nem tudom, ja, menteli, az hogy lehet egyébként? Mensd el a... Jó. Még nem is mentettünk. Na igen, már megint inni akar a csávó, nem baj. A piacon vigyázni kell azzal a hülyével, mert az meg lever, mint a vaka poharat.
Hazamegyünk, aztán mentünk, aztán így eldöntjük, hogy akkor szerintem a scrapet fogjuk szedni. Ki kell pakolnunk, valahogy elrendezzük szépen a házba. Az a gyerekek ebben a játékban van potenciál. Én ezt nem gondoltam volna. Ez rohadtul tetszik. Ez rohadtul tetszik, gyerekek. És tankot is kezdi el lehet indítani. Mindent össze kell szedni, el kell oldani, ott meg aknamező lesz, vagy valami tankakadályok vannak. Lehet, hogy van olyan tank, amit akkor össze lehet kapni. Hát jaj, egy kicsit így poppoldak a tereptárgyak, meg ilyesmi. Nem tudom, a grafika min van, olyanon hagytam, ami volt, hát lehet, hogy nem a maxon van. Magyarok rajta, hogy kéne vennem egy új PC-t, csak az a baj, most tüzére gyűjtés van. Itt voltam, ugye? Itt voltam, ide raktam a scrapet. Valami tütűre akarok gyűjtögetni. Jó, van, így egyet bazza, mert már meg vagy őrülve. Kilogram, igen, túl vagyunk terve, nem gond. Itt voltam? Itt nem voltam, nem? Ott is ott a láda. De ezt most hiába is szedném össze, mert szará vagyunk terhelve, úgyhogy megyünk haza. Gyerekek, hol a bicikli? Komolyan! Hol a bicikli? Az a legnagyobb problémám, hogy hol van a bicikli? Ez egy kicsit gyorsabban tudnék közlekedni. Itt egy... Az erdőkben ugye lehet vadászni is. És azt a húst lehet, hogy el lehetne adni. Úgyhogy pénzt is kéne csinálni. Mennyi pénzem van? Mondjuk most van 970-em, de nem tudom, az a csávó, hogy ott is megy felfele egy út. Nézzünk meg a mapon, hogy itt mi van. Hol vagyunk? Ott, itt megy erre, de semmi extra. A TS-be is el kéne nézni, földeket kéne venni, gondolom, vagy valami csoda. Vagy dolgozni. Úgy, itt egy csomó mindent kéne csinálni. Megakadtunk. Ja, hát szerintem össze fogom szedni a saját területemen a scrapet, ugye a szemeteket, és akkor legalább azzal boldogulok. Mert azt leadom, és akkor lesz, előleg az elektromosságot kéne bevezetni. Itt tök durva, hogy itt mindenféle teszkötet, mármint ilyen feladatot ad egybe. Tehát nincsen ilyen line, amin végig kell menni, hanem gyakorlatilag azt csinálod, amit akarsz. Ilyen szabadság van, az nem baj egyáltalán, de... Ezt a gombot át kell raknom, ezt, hogy így, egyébként a fény hatása, mert valahogy a fények nem tetszenek, ilyen tök ilyen fúra, ilyen fakó az egész. Már lehet, hogy föl van tolva a fényerő. Na, ki kéne pakolni, és azt úgy kéne kipakolni, hogy értelmesen. Honnan szereztem én ezeket? Van a kamrában egy csomó minden, én meg azt hittem, hogy nem lehet ugye egyben átrakni? Nem. Hú, de kár. Ó, várjál most. Ha végig shiftet nyomom, akkor így át tudod. Jó, de legalább akkor itt lesznek a kaják, meg ilyenek. Két szendvicset magamnál hagyok. Napraforgó, meg minden. Ezt egymásra pakolja? Remélem, nem az lesz, hogy így minden külön. Ilyen botok, meg ilyenek. Baddisznóbőr. Nem tudom, hol rakjam. Olaj az mondjuk nem ide kéne, befőttes üveg az mondjuk jöhet ide. Ami ilyen kaja jellegű, meg pia ital jellegű, azok jöjjenek ide. A levél az szerintem nem nincsen súlya. A sör maradjon, káposztavagok jöjjenek. Ez is jöjjön, ilyen növényi dolgok. Lehet, hogy azt külön lesz majd a kaja meg a vetőmagok, mert itt ez egy eléggé... Most annyi, hogy a szelves dolgokat raktam ide. Jó, akkor... Fürdőkád, lol. Ó, hát hova rakjak, vagy mit rakjak, vagy hogy rakjak? Nem tudom, hogy rakjak. Hova rakjam a izét? Az ilyen szemét, scrap, meg ilyesmi. Itt mi van? Az legyen itt, jó. Viszont... Jó, ezt ide rakom. Meg az olajat. Egyelőre akkor tudom, hogy itt van, jó. Az meg, van ott egy ilyen pala, az meg nálam maradt szerintem. Nem maradt nálam, mert itt nem lehet ezt bizsergálni. Úgyhogy akkor a pala is megy ide. Jó, és akkor nincs nálam semmi.
Következő részben azt csináljuk, összekapjuk a dolgokat, farmon először, utána meg mindenhol. És akkor elkezdünk kereskedni, megcsináljuk ezeket a teszkeket. Na, csácsumi, köszönöm szépen a figyelmet! Hello!